Imádkozzunk. Mindenható, örök, irgalmas Isten, Jézus Krisztus Urunk, Atya, menny és föld Ura. Kérünk téged, pásztorolt szent lelkeddel, anyaszent egyházadat, elhívott szolgáival, pásztoraival és őrállóival együtt, hogy mindenható örök igéddel megmaradjunk, a benned való hitben erősödjünk, és az emberek iránti szeretetben gyarapodjunk. Kételkedő és hitetlenkedő testvéreinknek pedig mutasd meg végtelen szeretetedet, hogy hozzád megtérjenek, és benned megtalálják lelkük békességét. Vedd oltalmadba kegyelmesen a világi felsőbbséget és minden elöljárunkat, hogy országunkat isteni akaratod és jó tetszésed szerint kormányozzák, hogy mindenben az igazság érvényesüljön, a gonoszság pedig visszaszoruljon, és mindnyájan csendben és jó békében élhessünk. Úr Jézus Krisztus, te minden kísértést el... Azt hittem, hogy veled megmászom a hegyeket, és nem kell... Kincsen ránk könyörülettel, és ne utasíts el kéréseinket. Istenünk, ne tagadd meg tőlünk szent lelkedet bűneink miatt, hanem általa áraszt ki szívünkbe szeretetedet, hogy a szenvedések és a próbatételek idején megállhassunk a hitben. Urunk, könyörgünk hozzád a békért. Add, hogy ne a háború és a kín uralkodjon körülöttünk, hanem mindannyian megtaláljuk a hozzád vezető utat, és megérezzük a te szeretetedet. Istenünk, könyörgünk hozzád gyülekezeteinkért, időseinkért. Add, hogy azok az értékek, amelyeket tőlük kaptunk, tanultunk, tovább éljenek a mi és a minket követő nemzedékben. Áld meg kezeik munkáját, és légy támaszuk a nehézségeikben, betegségükben vagy magányukban. Add, hogy a vigasztaló szereteted minden nap érezhessék. Istenünk, könyörgünk hozzád a konfirmandusokért, hiszen sok helyen ma, Biblia vasárnap ünneplik a konfirmációt. Te kísértél minket kisgyermekkorunktól kezdve, egészen a konfirmáció küszöbéig. Arra kérünk, szent lelkeddel erősíts meg minket, hogyha olyankor nehéz is a te utadon járni. Ne hagyjuk el, hanem bátran teljesítsük a ránk bízott feladatot. Istenünk, könyörgünk hozzád a diákokért és családjaikért. Te indítottál minket útnak ebben az új tanévben, és te fogod a kezünket minden megpróbáltatásunkban. Légy erős várunk az új kihívásokban. Add, hogy jó kedvünkben is felismerjük. Tőled kapunk minden jót, ugyanakkor segíts bánatunkban is. Hálát adunk neked mindenért, amink van. Végül könyörgünk hozzád, örök Isten.